Köszöntöm kedves nézőinket! Önök az Új Mezőgazdasági Magazin legfrissebb adását látják, hallják. Mai műsorunk első részében Nagy István miniszterrel beszélgetek. Kérem, tartsanak velem az elkövetkezendő 30 percben. Ez év májusában Orbán Viktor miniszterelnök kinevezett téged az Agrártárca vezetőjének. Azt is lehet mondani, hogy elég mozgalmas volt ez a 2018-as év neked. Ha összességében nézzük az idei esztendőt, akkor hogy ítéled meg, hogy milyen volt a mezőgazdaságnak a teljesítménye? Hogy érzik magukat a gazdák? Járod ugye az országot nap mint nap? Én azt hiszem, nyugodtan mondhatjuk azt, hogy van miért hálát adni 2018-ban is a magyar gazdáknak, hiszen az 5 éves átlagnak megfelelően eredményesen termeltek, és a piaci pozíciójuk is jól alakult. Nagyon sok olyan jelenség történt az idei esztendőben, ami jó alapot adhat a következő esztendőre is. Az alma felvásárlási ár nehézségével, ahogy indultunk, az eredményezett aztán egy olyan gazda összefogást, aminek nagyon nagy sikere lett, hiszen a 13 forintról 20 forintra tudták emelni a felvásárlási árat. Ez tanulság a gazdáknak is, és tanulság a felvásárlóknak is. Tanulság nekünk döntéshozóknak is, hiszen ezek a nehézségek, és aztán a gazda összefogás is megmutatja a gazdáknak a járható utat. Együtt kell gondolkodniuk, együtt kell működniük. És ennek aztán több fokozata van, amiről majd szerintem még beszélünk. De a döntéshozóknak nekünk is kijelölt az utat, hogy bizony nehézséget az okozza az agráriumban, hogy a feldolgozó kapacitások szűk keresztmetszetűek. Több feldolgozó üzemre van szükség, több hozzáadott értékre van szükség. Az elmúlt 10 esztendővel egy nagyon szép kibocsátás növekedés zajlott az agráriumban, hiszen az 53%-kal, amivel növeltük a kibocsátás mértékét, az egy nagyon szép teljesítménynövelés. Ugyanakkor ha azt megvizsgáljuk, hogy az európai 27-ekhez képest a 1 hektáron termelt jövedelem termelő képességünk hogyan alakul, akkor itt elmaradásunk van. Ezt kell pótolni, mert számos olyan célkitűzést, amit el akarunk érni, azt ezen a szemüvegen keresztül kell tudnunk elérni. Hiszen ha a jövedelmezőségünk nő, akkor a fiatalok vidéken való megtartása, az agráriumhoz való vonzása is sokkal könnyebbé tud válni. Hiszen a fiatalok azok racionálisak, számolnak, ha megéri nekik, akkor döntenek mellettünk. És azt kell tudni elérnünk, hogy az agráriumi tevékenység, a mezőgazdaságból származó tevékenység, az annak a jövedelme az fokozódjon és erősebb legyen. Több olyan témába is belefogtál, amit elődeid nem preferáltak. Haladjunk sorban. Az első ilyen az öntözés, amiről már évek óta, hosszú évtizedek óta beszélünk, a rendszerváltás óta, hogy mennyire kellene öntözni. Elfolyik a vízünk. Mennyire gondolod komolyan ezt az öntözés fejlesztést? Egészen komolyan, hiszen ha versenyképesség növelő dolgokat akarunk csinálni, akkor az első szempontunk, hogy az öntözött területek számát, mértékét növelnünk kell. Az elfogadhatatlan, hogy 80-85 ezer hektáron öntözünk Magyarországon. Elfogadhatatlan abból a szempontból is, hogy kevesebb víz érkezik, és sokkal több víz távozik a magyar területekről, a vízgyűjtő területeinkről. Ez egy erkölcsi alap, főjogosító tényező is arra, hogy használjuk föl ezt a különbözetet. És az is egy alapvető tény, hogy sikeres, eredményes gazdálkodás nem lehet folytatni öntözés nélkül. Tehát a vízzel gazdálkodnunk kell. És azért itt nagyon szép eredmények vannak. Én azt hiszem, az egyik sikerünk annak köszönhető, hogy külön választottuk a különböző formákat egymástól. Sikerült leválasztani a problémás kört a megoldandó köröktől. Hiszen ezt tudtuk nagyon jó, hogy a furt kutak kérdése a széles társadalmi érdeklődésre tart számot, és széles társadalmi vitát fog eredményezni. Ha csak ebbe a vitába mentünk volna bele, akkor a ciklus eltelik úgy, hogy nem születik megoldás. És ezért én ezt leválasztottam róla, és elővettük a felszíni vizek felhasználásának lehetőségét, hiszen azt látjuk, hogy a csatorna nyomvonalunk mintegy 200-250 ezer hektár öntözhető területet tesz lehetővé. Ha csak ezt a nyomvonalat használhatóvá tesszük, vízzel föltöltjük, és lehetővé tesszük az öntözés lehetőségét, akkor meg háromszoroztuk az öntözéses területek számát. Nyugodtan mondhatja a miniszter a végén, hogy
köszönöm szépen, a rám bízott feladatot elvégeztem, hiszen meg háromszoroztuk a területet. És ennek most már számos lépései vannak. Egy korszakváltás is bekövetkezett éppen a minap a kormányzásban, hiszen a vízgazdálkodás, a vízért való felelősség most már két minisztériummal is megoszlik. És egy nagyon jól elhatárolható határvonal van a két minisztérium között. A belügyminisztérium hatáskörébe tartoznak a vízügyi munkálatok, a vízügyi mérnöki tevékenység. Ők felelnek azért, hogy a csatornák működőképesek legyek, a csatornában víz legyen, hogy a gazdák földjének szélére oda vezessék a vizet. Az öntözési ügynökség felállításával az Agrárminisztérium pedig azt tudja elérni, hogy ezekből a csatornákból milyen technológiával, milyen jogszabályi környezetben kerül a gazdák földjére a víz. Mi értjük a gazdák nyelvét, a belügyminisztérium pedig kifejezetten jól tudja irányítani a vízügyi mérnöki tevékenységet. Ez így sokkal előre haladottabb tud lenni. És emellett számos nagyon helyes kormánydöntés született, hiszen a csatorna nyomvonalak kialakítására, felújítására döntés született az évi 17 milliárd forint rendelkezésre bocsátásáról, hogy ez zajlódhat. Épp minap adtuk át a Derecskei főcsatornának a indítását, elkezdését, nem több mint 3 milliárd forintos projekt, ami megint egy 4000 hektár öntözési terület bevonását teszi lehetővé. Mórahalom térségében tavasszal indul az új beruházás, ami egy 5000 hektáros terület öntözhetőségét teszi. Tehát elindulnak azok a folyamatok, amelyek látványos területeken nagy változásokat tudnak előidézni. Milyen technológiát fogtok preferálni itt az öntözés területén? Én nem régen jártam Izraelben, és láttam, hogy a Golán fennsíkon öntöznek. Lineárt láttam a Golán fennsíkon, csepegtető öntöző rendszereket, virágzó gyümölcs ültetvényeket, fantasztikus volt. Ez így van, ők a sivatagból egy édenkertet varázsoltak. Mi is arra törekszünk, hogy hogyan tudunk eredményesen gazdálkodni a vízzel, hiszen a víz az kincs. Jártam Afrikában olyan országban, ahol öntöztek, és meg kellett mutatnom az ott levőknek, hogy 2,5-3 méterről sugározva a vizet nem ér le a növényig, mert elpárolog a 45 fokba, mire leír a növényig. És alig akarták elhinni nekem, amikor elhúztam a lucernát, hogy nézzék meg, száraz a talaj. Tehát nem ér le, eresszik lejjebb, mert nem kell ennyi vizet elpazarolni. Tehát ez egy technológia, és arra törekszünk, hogy azon pályázati kiírások, amelyek vidékfejlesztési operatív programban van nálunk is, hogy hogyan tudjuk ezeket úgy felhasználni, hogy ez precíziós technológiával történhessen, és a leggazdaságosabban tudjuk felhasználni. És bizony, azt is be kell vallani, hogy Izraeltől is kérünk segítséget, hiszen az, amit ők ott létre tudtak hozni abban a körülmények között, sivatagos, félsivatagos körülmények között, az egy nagyon szép eredmény, az kell Magyarországon is, hogy megfelelő eredményességgel tudjunk öntözni. A homokhátság vízutánpótlásának kérdése már 15-20 esztendeje napi renden van, és igazából semmi nem történt azóta. Gondolkodtok azon, hogy esetleg a régi nagy tervet, a Duna-Tisza csatornát, ami ezt a problémát nagymértékben megoldaná, megvalósítanánk? Ez mindig időről időre előkerül, ez a nagy álom. Addig még nincsenek készek a tervek, amíg nem teszi le valaki az asztalra a megvalósíthatóságát ennek a tervnek, addig ez mindig csak egy álom marad. Én arra biztatok minden vízügyi szakembert, hogy számolja ezt ki, hiszen annyira szélsőséges vélemények hangzanak el pro és kontra ennek a megvalósíthatósága okán, de az emberben kételyek vannak, és ezért ilyenkor nincs más, mint a tudományhoz kell fordulni, és azt mondani, hogy tessék, ez a szakmátok, tegyétek le az asztalra az objektív javaslatot. Lehessen eldönteni, ennyi pénzből, ennyiért, ilyen technikai kivitelezéssel megéri megcsinálni. Mit nyerünk, mit veszítünk azzal, hogyha nincs. Jelen pillanatban olyan vélemények is vannak, hogy egyszerűen nem is lenne benne víz sohasem, mert elpárologna, nem is jutna oda. Ez az egyik szélsőséges vélemény, a másik pedig természetesen indokolja, hogy mennyire fontos volna és mennyire megváltoztatná annak a térségnek mindenféle viszonyát, és sokkal élhetőbbé, sokkal fenntarthatóbbá válna. Valóban fontos volna, hogy ez megvalósulhasson, de tudnunk kell, hogy egyáltalán van olyan technikai lehetőség, és van-e annyi pénz, hogy ezt meg lehet csinálni. Egy másik nagyon fontos téma, ami a rendszerváltozás után kumulálódott, és amihez nem nyúlt még miniszter, ez az osztatlan közös földtulajdon kérdése. Te azt mondtad, hogy ezt meg fogod oldani.
Hogyan? Hogy finomítsak, elkezdem megoldani, hiszen ahogy látjuk a törvényalkotási folyamatát, és azt a folyamatot, ahogy ezek végbe mennek, ez bizony több kormányzati cikluson átívelő folyamat. De megteremtjük azt a jogszabályi környezetet, amellyel elkezdjük ezt kivezetni, hiszen több millió embert érintő, 1,6 millió hektárt érintő kérdéskörről beszélhetünk, ami azért egy óriási dolog. És azt is be kell látni, hogy ez is versenyképességi szemüvegen át nézve bizony gátló, hátráltató tényező. Úgy nem lehet eredményesen gazdálkodni, hogy azt sem tudom, hogy hol van a földem, azt sem tudom, hogy ki műveli, nem tudom eladni, nem tudom kiméretni magamnak, mert annyian vagyunk rajta, és annyi életszerűtlen kérdés van benne, hogy új-zélandi tulajdonos 8 négyzetméteren Magyarországon. Sem magyarul nem tudnak már az unokák beszélni, fogalmuk nincs, hogy nekik itt tulajdonuk van, ugyanakkor bénítják, hogy ez a folyamat megoldódjon. Na, ezt itt a gordiuszi csomót szeretnénk elvágni abban, hogy ezek a teljesen elaprózódott parcellákat hogyan tudjuk egységesíteni, hogyan tudjuk jogtisztává tenni, és egy per egyes tulajdonosként a gazdák számára biztosítani. Nagyon sok fehérje programot írtak ki az utóbbi 40-50 évben, számát sem lehet meghatározni. Most ismét kiírásra, meghirdetésre került egy úgynevezett fehérje program, aminek az egyik szószólója vagy te is, és itt a szóját emelném ki elsősorban. A minap egy sajtótájékoztatón elmondtad, hogy szeretnéd, hogyha 100 000 hektár szója lenne Magyarországon. Milyen realitását látod ennek? Ennek egészen valós realitását látom, mert kényszerhelyzetben vagyunk. Muszáj megoldanunk a fehérje kérdést, mert a következő 10 évben mintegy 40%-kal fog nőni a fehérje igény. Olyan teljesítménykényszer van az agráriumban, amit nekünk mindenképpen meg kell oldani. És számos nehézséggel is küzdünk. Jelen pillanatban mintegy 60 000 hektáron termesztettek szóját, mintegy 174 000 tonnára. Azt mondjuk, hogy az a 750 000 tonna szója, amit importálunk Dél-Amerikából, GMO-s szója sajnos, hiszen ott a technológia az olyan, az akadályozza azt a célkitűzésünket, hogy el tudjuk mondani, hogy a magyar élelmiszeripar olyan alapanyagot használ, ami garantáltan GMO-mentes takarmányozáson alapul. Ez nekünk egy nagyon fontos célkitűzés, mert piaci előnyöket hordoz magában. Az, hogyha ezt el fogjuk tudni mondani. Azon dolgozunk, hogy hogyan tudjuk ezt elérni. De azzal is szembesülünk, hogy az a 174 000 tonna, ez nem a magyar gazdaságban használódik föl, hanem ez egyből elhagyja az országot, mert annyira kapós Európában, hiszen GMO-mentes, kiváló minőségű, ellenőrzött körülmények között termesztett növényről van szó, és ez azonnal elhagyja a határt, ott földolgozzák, majd mi nagyon drága pénzért feldolgozott formába visszavásároljuk. Na, ez tarthatatlan állapot, ráadásul mi ezt a termesztést még támogatjuk is, tehát ez így nem jó. És arra kértem a gazdákat, hogy gondolkodjunk közösen, milyen közös feladataink vannak, hogy itt változásokat idézünk elő. Elő kell állítani a magyar gazdaságnak az import szója mennyiségünk felét, hiszen már 85-86 000 hektáron termesztettünk valamikor szóját, most idénre 60 sikerült, hiszen a zöldítésből való kiesése a szójának, azáltal, hogy nem lehet gyomírtószert használni a zöldítésben, ez visszavetett a terület nagyságát, de én hiszem azt, hogy a eredményesség miatt jövőre már növekedni is fog majd ez a terület. Tehát a 86 és a 100 között már nincs nagy terület ahhoz, hogy 300-350 000 tonna szóját előállítson a magyar agrárium. Ez egy nagyon fontos célkitűzés. És ezzel már azt a fehérje igényt, amely az állattenyésztéshez kell, az alapját tudja szolgáltatni. Az a célunk, és itt az egyik feléről beszélünk. A másik felét pótolnunk kell azon növényekből, amik klasszikusan benne vannak a magyar gazdaságban, de elfelejtettük. A lucernának, az új nemesítési fajtáinak az alkalmazása, a szegletes ledneké, a hüvelyesek újraalkalmazása, a csicseri borsó, vagy a lóbabnak a ültetése, számos fehérjeforrás és fehérjepótló lehetőség. Lehet ilyen a CGF is, nem?
És innen jön a második dolog, hogy van egy nagyon nagy kincsünk, hiszen a gabonafélék, tehát kukorica, búza feldolgozása, ipari feldolgozása során keletkezett melléktermék, az egy nagyon magas fehéretartalmú takarmány kiegészítő lehet. És így a hazai előállítású garantáltan GMO-mentes szója, mint egy fele, illetve az alternatív növények és a gabonanövényekből származó melléktermékek másik része, pedig pontosan ki tudja elégíteni az import szója mennyiségből származó fehérjét. És el tudjuk érni azt, hogy garantáltan GMO-mentes alapanyagot tudunk szolgáltatni az élelmiszeripar felé. Tehát ez egy nagyon szép célkitűzés. Hogyan tudjuk elérni, hogy az itthon megtermelt szója itthon is maradjon? És erről egyeztettünk, és az első gondolat és intézkedés sorozata az lesz, hogy támogassuk hazai szója feldolgozó üzemek létrehozását. Hogy ne kelljen kivinni külföldre feldolgozni a szóját, hanem itthon Magyarországon tegyék ezt meg. És erre rendkívül jó lehetőséget ad az az 50 milliárdos pályázati alap, ami az élelmiszeripar számára lett meghirdetve, és januártól lehet erre pályázni, hogy pályázzanak szója feldolgozó üzem létesítésére is, hiszen így el tudjuk kérni azt, hogy itt maradjon ez a szója. És a támogatási rendszer átalakításával pedig még ösztönözni is fogjuk azt, hogy a hazai feldolgozásokba értékesítsék a gazdák majd ennek a szójának az értékesítését. Nagyon fontos témának tartom a generációváltás kérdését a mezőgazdaságban. A generációváltást és az oktatás kérdését ezt szoros kapcsolatban látom. Hogy látod annak lehetőségét, hogy már általános iskolás, illetve középiskolás korban bíztatni a gyerekeket arra, hogy válasszák a mezőgazdaságot? Nagyon keveset beszélünk erről. Ez így van. Ugyanakkor ez egy stratégiai kérdés. Tudjuk nagyon jól, hogy az agrárium stratégiai kérdés, és azt látjuk, hogy a fiatalok még nem értik, hogy ebben milyen jó lenne részt venni. Azt látjuk, hogy amíg ember lesz a földön, addig enni és inni mindig kell. Tehát egy nagyon biztos ágazat, nagyon jó jövőképet mutató ágazatról beszélhetünk, és a fiataloknak mégsem vonzó ez. Na, ez a feladatunk, hogy vonzóvá tudjuk tenni. Fogalmazhatnék így is, hogy menővé kell tenni a mezőgazdaságot, hiszen amikor egy 14 éves fiatalembernek döntenie kell arról, hogy ő milyen pályát választ, akkor gondoljuk el, hogy milyen nehéz helyzetben van maga az agrárium. A műszaki ismeretek, a kereskedelem, a szolgáltatás, az ipar, az informatika milyen színes léggömböket tud eregetni, és milyen csábos tényezőket tud fölkínálni. Ezzel szemben ott van az agrárium, és akkor azt mondják, hogy persze a sáros csizma, a sertésnek a bűze, és lehetne sorolni minden negatívumot, ami ott van. Nincs karácsony, nincs szabadság, nincs semmi, mert az egy életforma. Nekünk az a feladatunk, hogy hogyan tudjuk megmutatni a mezőgazdaságnak az új arcát, hogy milyen a mezőgazdaság a 21. században, és ez egy nagyon-nagyon komoly felelősség. És ezt bizony el kell kezdenünk az általános iskolánál. A tankönyvekben, a tananyagokban fölhívni arra figyelmet, hogy az egészséges élelmiszer biztosítása, a mindennapi táplálék, a mindennapi ivóvíz, a környezetünkért való aggódás, a fenntartható mezőgazdaság, az ökológiai sokszínűség, az egy nagyon komoly érték, hogy aki abban részt vesz, az egy nagyon komoly ember, és az egy nagyon komoly társadalmi státusz. És ezt el kell tudnunk kezdeni az általános iskolában már. Arra kérek minden céget, és arra biztatok minden vállalkozást, hogy egyre több nyílt napokat tegyen, amikor meghívja az üzembe az általános iskolásokat, hogy meg tudják mutatni, hogy készül a szalámi, hogyan születik a kisboci, hogyan készül egy tojás, hogyan hagy fogja a kezébe, hagy láthassa meg. Nyissuk ki, nézzék meg, hogy milyen egy új mezőgazdasági gép, hogy ma már a robotok alkalmazása, az automatizáció lehetőség, a precíziós technológiák alkalmazása milyen lehetőségeket hoz az agráriumba. Mutassuk meg a gyerekeknek, tegyük vonzóvá az agráriumot. És ezekkel a nyílt napokkal, a kiállítások látogatásával ez mind-mind lehetőség. De el kell mennünk ezekhez a gyerekekhez, és meg kell tudni nekik mutatni, hogy ez milyen lehetőséget hoz. Nagyon aktív miniszter vagy. Nagyon sokat jársz vidékre. Győzöd ezt a tempót? Én azt vallom, hogy inkább a miniszter menjen a gazdákhoz, mint a gazdák jöjjenek a Kossuth térre a miniszterhez. Mert mégiscsak az agrárium és a mezőgazdasági tevékenység vidéken van. És
tartozom annyival a gazdáknak, vállalkozásoknak, hogy örömükben is és a gondjaikban is osztozni kell velük. Hiszen nekem helyes információkra van szükségem, helyes adatokra van szükségem ahhoz, hogy jó döntéseket tudjunk hozni. Azokat az információkat viszont ott kapom meg az élet közelben, ahol maga a tevékenység folyik. És nagyon jó érzés azt látni, hogy a legkisebb gazdától a legnagyobbig, amikor az ember találkozik, akkor mennyire hasonlóak a gondok kicsiben is és nagyban is, mert mindenkinek ugyanolyan értékesítési problémái vannak, feldolgozói problémái vannak, mindenki küzd a vele szemben tornyosuló még nagyobb féllel, ami aki előtte van, tehát ezeket mind-mind meg kell beszélni is. Ott a helyszínen, életközelben lehet mindezt helyesen végig gondolni. És én ezért vagyok annak a híve, hogy igenis ott kell lenni, ahol az élet zajlik, mert akkor tudunk jó döntéseket hozni, ha az életből jövünk. Az a hír járja, hogy átalakítjátok a minisztérium épületét és elköltöztök. Tudjátok már hova? Innen el kell költöznünk, ez volt az alapvetés. Itt a közelben találtunk egy olyan épületet a Pesti Vigadó mellett, ahová kiköltözik a minisztérium, arra az időszakra, amíg itt a felújítási munkák elvégződnek, és aztán visszaköltözünk a megújult agrárminisztériumi épületbe, hogy újabb évszázadokig szolgálhassuk innen a magyar agrárium ügyét. Akkor mozgalmas lesz a 2019-es esztendő is számotokra, számodra. Miniszter úr, kívánok neked ehhez nagyon jó egészséget és nagyon boldog új esztendőt. Köszönöm szépen. A borászati kerekasztal vendége voltál. Miről volt szó? Magyar borágazat aktuális helyzetéről beszéltünk, illetve azokról a lehetőségekről, amelyekkel élnünk kell annak érdekében, hogy az elkövetkezendő években is az ágazat sikeresen működhessen. Ezek közül azt gondoljuk, hogy két fontos van. Az egyrészt a jelenleg kiírt pályázatokkal minél nagyobb arányban és minél sikeresebben tudjanak élni a szektor szereplői, másrészt pedig annak érdekében megtenni mindent, hogy az export aktivitás tovább növekedhessen. Te az Egri borvidéket képviseled. Hogy vagytok arra fele? Köszönöm a kérdésed, jól vagyunk. Nagyon ígéretes a leszületelt szőlő, legalábbis a tekintetben, hogy a már elkészült boroknál úgy látjuk, hogy a minőség kiváló. Mennyiséggel problémák nem lesz, bőséges termés volt, és nagy öröm, hogy a Egri borvidéken is a borászatok egyre jobban összefognak, és közösen gondolkodunk mi is minden héten, hogy mit lehet tenni annak érdekében, hogy az egri borok nem csak országhatáron belül, hanem kívül is még népszerűbbek legyenek. Maradjunk az ország határain belül. Mennyire sikerül a piacot leterítened a boraiddal? Én azt gondolom, hogy talán szerénytelenségnek, hogy sikerül. Ebben a nagy partnereink abszolút támogatólag, és nagy öröm számunkra, hogy Egri borvidéken magas minőségben tudunk fehér-vörös bort készíteni, ebből adódóan széles szortimentet tudunk vevőink figyelmébe ajánlani, és miután jók a visszajelzések, mind a minőséget, mind az árat illetően, tehát esetenként 20-25 termék is megtalálható egy-egy üzletnek a polcain. Milyen borokat választ a magyar fogyasztó? A rozénak a sikere, a növekedés az továbbra is tart. Tehát nagy öröm nekünk is, hogy ebben az évben is kétszámjú bővülést tudtunk elérni. Emellett az írsai olivér, az ami egyre népszerűbb fajta, de általánosságban is elmondható, hogy a fehér borok értékesítése az növekedni tud, és a vörös az, amiben inkább stagnálás az, ami megfigyelhető. Mondod, hogy nagy sikere van még mindig a rozéboroknak. Minek tulajdonítható ez a mértéktelen siker? Kis képzavar érve, mi is csak tapogatózunk, és próbáljuk megérteni, hogy ez minek köszönhető. Én azt gondolom, hogy sokan vannak olyanok, akik fiatalként a bor fogyasztók közé belépve elsőként a rozéval vagy rozéfröccsel próbálkoznak, és szeretném azt hinni, hogy pozitív a tapasztalatuk, és ennek is köszönhető a növekedés. Másrészt pedig abszolút elfogadottá vált most már mindenkinek, hogy lehet inni fröccsként a rozét, lehet inni nyáron a rozét, tehát nem feltétlenül kell hozzá alkalom, elég az az alkalom, hogyha az ember egy jó rozéra vágyik, vagy ha szomjas. Kecskeméten várta partnereit a Bonafarm Bábolna Takarmány Kft. Arra a partnertalálkozóra, melynek fókuszában a generációváltás állt. A szakma napján elhangzott, a hazai GDP gerincét a családi vállalkozások adják. Magyarországon azonban az európai átlag felett van az 55 év feletti mezőgazdasági cégvezetők száma, ezért nagyon aktuális a generációváltásról beszélni.
Wittmann Zoltán a Komárom-Esztergom megyei Kecskédről érkezett a vevő találkozóra. Családi vállalkozásukban már javában tart a generációváltás folyamata. A növénytermesztéssel, illetve állattenyésztéssel foglalkozik a cégünk, amit édesapám, illetve édesanyám, tehát így a szüleim alapítottak 1996-ban. Azóta folyamatos fejlődésen megy keresztül a cég, 30 darab juh tartásával, illetve 15 ezer darab broiler csirke hízlalásával indult a cégnek a karrierje. Szántóföldi növénytermesztéssel akkor még nem foglalkoztunk, ezt a későbbi évekbe kezdtük. Most ott tart a cégnek a státusza, hogy 70 ezer broiler csirkét tartunk egy turnusban, tehát ezt 6-szor egy évben, így 420 ezer az éves vágott csirkeállományunk, illetve 1070-1080 darab körül van most a juhászatnak az anyajú létszáma, és valamivel több mint 1000 hektár fölött gazdálkodunk szántóföldi növénytermesztésben. A generációváltás náluk azzal kezdődött, hogy Zoltán és testvére már gyerekként besegítettek a munkába. A vállalkozásban most két generáció dolgozik együtt, és fokozatosan átveszik a feladatokat a fiatalok. Édesapám napi szinten elhangoztatja azt, hogy ő most már szeretne az unokákkal foglalkozni és háttérbe vonulni. Ettől függetlenül minden nap ott van, és aktívan részt vesz a termelésbe, illetve a cégnek az irányításában. Ahogy itt az előadásokon is elhangzott több előadótól, hogy nehéz elengedni az ő általa létrehozott álmokat és a cégeknek az irányítását. Hát ez nálunk is körülbelül ilyen félúton áll most, hogy adná is, meg nem is, tehát ilyen húzavona megy igazándiból a két generáció között, ugye a testvérem, jó magam is a szülők között, de már azt látni egyre inkább, hogy próbálnak így a háttérbe vonulni, és akkor hátulról minket terelgetve irányítani a céget még. A találkozón Bartyik János és fia Gábor is részt vett. Szarvasmarha tenyésztéssel, tejjelű szarvasmarha tartással foglalkoznak az Enyingi Agrár ZRT-nél. Én 1999-ben kerültem a telepre, illetve akkor kezdtem el a teljes telep vezetését, mert az én alapvető szakmám az állatorvos, előtte mint állatorvos dolgoztam a telepen, majd 99-től vezetem a teljes szarvasmarha tenyésztést. Az utódlás egy jó pár éve már foglalkoztat minket, és a családban szerencsés szülőnek érzem magam. Gábor fiamnak volt affinitása a szarvasmarhatartáshoz, úgyhogy 5 éve már mellettem dolgozik a megfelelő végzettség megszerzése után. 5 év óta folyamatosan együtt dolgozunk, elsősorban ő még az üszőnevelésben vett részt az elején, most már az utóbbi 3 évben pedig gyakorlatilag a tehenészet feladatait van segít nap mint nap nekem. A partner találkozón elhangzott, a generációváltás nem könnyű feladat, és Bartyik János szerint a felkészülés nem lehet elég korán kezdeni. Ha egy ilyen lehetőség van egy családban, akkor azt mindenképpen már egész kisgyermekkorban, vagy egész fiatalkorban meg kell értetni a gyerekekkel, hogy ez kötelezettségeket is teremt. Nem csak jogokat, hanem kötelezettségeket is, hiszen a kötelezettség és az alázat az, ami majd fönn fogja tartani ezeknek a vállalkozásoknak, vagy az ilyen jellegű tevékenységeket az évek során. Bartyik János fia Gábor először egészen más pályát választott magának, majd később mégis az állattenyésztés lett a hivatása. Én alapvetően filmemélet, filmtörténet és esztétika szakon végeztem. Mindig is érdekelt a filmkészítés, de elsősorban inkább a gyakorlati része. De úgy gondolták a szüleim is, meg én is akkoriban, hogy azért valamilyen alapdiplomát kéne szerezni, és mivel ezáltal legközelebb a filmhez, ezért ebben az irányban indultam el. Aztán a gyakorlati részébe belekóstolva jöttem rá, hogy azért emellett valami realistább, életközelibb szakmát is kéne tanulni, amivel aztán később a családot is el lehet tartani, mert ez a közeg eléggé bizonytalan volt abban az időben. Gábor elvégezte a Kaposvári Egyetem állattenyésztő mérnöki szakát. Amikor munkába állt, a ranglétra minden fokát végigjárva, szépen lassan beletanult az állattenyésztéssel járó feladatokba. Én a legalján kezdtem, nyilván azért nem voltam 3 műszakban fejő, de minden munka folyamatot ismerek, azt gondolom, és minden embert, minden munkakört, aki a telepen dolgozik, őket ismerem, és dolgoztam velük együtt, úgyhogy szép lassan haladok fölfele abban az ütemben, amit mind a kette jónak látom. De
Delta Force szórókeret, nagy sebességű permetezésre, nagy teljesítményű növényvédelmi munkákra tervezve, a Hardy Navigátor permetezőgépeken akár 36 méteres munkaszélességben. Tízesen terménnyel az új John Deere Combine-ért, terményét gépkocsira rakva az ön telephelyéről elszállítjuk. Részletekért keresse Kite gépértékesítőnket. A Hormezőgazda ZRT az ön megbízható partnere bárányfelvásárlásban, takarmányozásban, szaktanácsadásban. A részletekért keresse Kovács Imre jó üzletágigazgatót. Legyen 35 választott malaca évente egy kocától. Válassza a Dambred genetikát, hívja a Bonafarm mezőgazdaság sertéstenyésztési igazgatóját. Plusz 36 70 685 61 57. Akár 18% kedvezménnyel vásárolhatók meg a Weber-Stadt talajművelő és vetőgépei a január 31-ig tartó kampányban. Most hűségkupon is jár. Krone előrendelési akció a Valkonnál 7%-os kedvezménnyel február 15-ig. A részleteket keresse a valkon.hu weboldalon. Agromas Expo és Agrárgép Show 2019. január 23-a és 26-a között. Az ország agráripari csúcsrendezvénye a Hung Expo-n újdonságokkal, innovációkkal, a gépgyártók és forgalmazók széles termékpalettájával. Ők már készülnek, készüljön ön is! Agromas Expo és Agrárgép Show 2019-ben is. Kiváló magyar élelmiszer, frissen préselt rostos gyümölcslé, hozzáadott cukor és tartósítószer nélkül. Alföld aranya, a kiskörösi Jonadrink Kft-től. Keresse a Metro és az Ocean áruházakban. Kedves nézőink, ha hirdetni szeretnének az Új Mezőgazdasági Magazinban, honlapunkon vagy Facebook oldalunkon, akkor keressenek engem az info@újmezőgazdaságimagazin.hu e-mail címen. Magyar mezőgazdaság, kistermelők lapja, méhészet. Ez csak néhány a 14 újság és 18 melléklet közül, melyekkel a Magyar Mezőgazdaság kiadó, az ország legnagyobb agrárszaklap kiadója várja önt. Magyar Mezőgazdaság kiadó, csak olvasni kell. Nézőink, mai Új Mezőgazdasági Magazinunkba ennyi fért. Ha valakinek észrevétele vagy véleménye van a műsorral kapcsolatban, az írjon a képernyőn látható e-mail címre. Az Új Mezőgazdasági Magazint az interneten is megtekinthetik a www.újmezőgazdaságimagazin.hu oldalon, vagy a www.umm.hu oldalon, de keressenek bennünket a YouTube-on is, az Új Mezőgazdasági Magazin csatornáján, és ne felejtjék, a Facebookon is ott vagyunk. Mai műsorunkat a jövő héten szombaton reggel 6 óra 25 perckor megismételjük. Új műsorral vasárnap reggel ugyancsak 6 óra 25 perckor jelentkezem. Ha tehetik, akkor is tartsanak velünk. Én megköszönöm egész éves megtisztelő figyelmüket, boldog új esztendőt kívánok önöknek, viszontlátásra!